Remélem valami baromi jó kilátóra megyünk, mert hát ez elég nagy túra volt ide. Na nézzük, le ne essél sajnos meg. Ez valami kutatólabornak tűnik. Tehát most azt mutatja, hogy gyakorlatilag az volt ott, ami elpusztult. A pocket shitstorm tour, day 10. So here's where I learned how the world would end. My second apocalypse in a year. Looks like there's a lot of construction going on now. Why would that be? Jó kifogtam most az első streamre a nagy dög. Fölkelt a nap, köszönöm szépen. Azt a mindenit neki, guys. Legalább megtudtam, mi van itt fönn. Kösz játék. Storm Inside. Aha, itt megint van egy, halljátok. Itt van egy metal flower, amit föl lehet szedni, és mi van mellette? Egy ilyen dög site. Biztos, hogy nem. Ott döglik meg, ahol van. Biztos, hogy nem. Oh. El sem hiszem. De sikerült. Hú, hát szép kör volt. Most már jöhetne egy olyan küldetés is, ahol nem veszitek el 10 liter folyadékot, megöregszek 30 évet. Aztán nem jóját. Na. Markoljuk fel a megérdemelt utalmunkat végre. Na, mondjuk az is igaz, hogy van-e valami cuccunk. Hát van. 3 skill pont. Na, legalább ez miatt megérte. Na nézzük, miből élünk még. Ki van rakva minden? Hát ez nincs. Aha, tehát a heavy nagyobbat sebeszi, a kicsi a HP-nk. Itt mi nincs kirakva. Egy kötélen tudok lőni. Illetve, hogy tudok takedownolni magaslatról. Aha. Aha, a strike-om az még erősebb. Az jó cucc, azt lehet, hogy kéne. Ja, rakjuk ki azt. Menjünk egyszer a támadásra, azt utána megcsinálom majd a healt.
Na kérem szépen. Talana, always a pleasure. I see you've brought your pet. Greetings, Sunhawk. I hereby sponsor Aloy of Venora for membership in the Hunter's Lodge. No. Look at her. She's lowborn, a savage. This is beneath even you, Talana. She has fulfilled the requirements, and Sun King Avad decreed the lodge should be open to all. She did save his life, but I'm sure he'll listen to your prejudice over his own common sense. Would you like to take it up with him? The word of the Sun King is indeed law. Even though it would bring ruin to the Milyen kis lodge, köcsög, mi so most se be it. akarta volna, hogy csatlakozzak, vagy hogy Do bevegyenek. you, Aloy of Venora, pledge to act rightly and nobly when in service to the Lodge all the days to follow? I do. Members of the Lodge, even though Tarkus is barely cold, I present to you Aloy of Venora. Member and Thrush, what say you all? To the hunt! Sponsoring Whoa. an outlander. While you make meaningless gestures, I'll be finding Red Maw. Na, tök jó. Dealbuster Weapon Boxot kaptunk, srácok. Na mit tudsz? Azt most nem mondjátok, hogy kaptam egy fejlesztett fegyvert. Sőt, olyan fegyvert kaptam, ami nincs is. The blast of compressed air from this close range weapon strip armored components from machines without the need to aim. Anélkül tudom, tehát ez ugyanilyen, mint a letépősöm, amit használok. Az ott lenn, amit láttok. Csak nem kell hozzá pontosan céloznom. Wow! Ez jó cucc. És kaptam valami új feladatot. A tollnekesek készen vannak. Megcsináltam az összeset. Bandit campesek is készen vannak jelenleg. Corrupted-es van, egy 32-es, 10.000 XP-ért. Ez elég szép kör lehet. Ja, igen, még a tutoriálból is hiányzik az egyik. Ja, itt még egy csomó feladatom hiányzik a tutoriálból. Hát mert a fene szórakozott itt a cuccokkal. Ezt az elrandosat nézzük meg, találtuk talán. Ja, hogy ő? This is a good day. What's Redmaw? Few have seen it. A thunderjaw marked by years of battle. Some say it still bears the marks of over a dozen hunters on its flank. How many it has trampled along the way, we may never know. When members go hunting and never return, we often blame Redmaw. But to me, it's more than legend. It's the only machine that will unseat Assis. My sponsor nearly had it, but he didn't make it. I'm sorry. Tarkus sponsored me out of loyalty to my family. He was my last link to them, besides the lodge itself. I have to unseat Assis. I know why I hate Assis. Why do you? My family has always boasted members in the lodge. My father and brother were both hawks. Ez az is az a Assis let their csávó. sacrifice be Ez forgotten. vezeti a What sacrifice? They died in the massacre. vadásztörzsecskét itt. They should be honored as hawks. Szét. Instead, Assis will not let anyone mention it. How did your family come to be members of the lodge? Karja noble houses have sent sons to the lodge for generations, because they needed another place to lord over the commoners. I want to change that.
The idea that someone is worthy or not by virtue of birth alone. Everyone thinks they have me pegged as soon as they hear Talana Khan Padish. I hate that. I understand. My whole life I lived as an outcast from the Nora. They would have been the first to say I wasn't one of them. Yet as soon as I leave the sacred lands, everyone calls me Aloy of the Nora. It should be Aloy despite the Nora. I didn't know. I'll remember that. What happened in the massacre? King Jiran's paranoia knew no bounds. He sent thousands of innocents to die in the Sun Ring. When the Hawks of the Lodge called for him to stop the slaughter, he threw them in the ring too. Yet when the machines attacked the condemned, more Hawks leapt into the ring to defend them. And my father and brother were among them. I'm so sorry. What happened to the men in the Sun Ring? They died fighting. If you wish to hear the story, Legan can tell it better. He saw it with his own eyes. I did not. The morning of the massacre, my father told me to meet him outside the city. He told me they were planning an escape. I waited for hours until a message came from my father. I had to leave the city. So I fled when I should have fought by his side. He didn't want you to die with them. Nor would he want their names forgotten. Especially by the man who benefited most from their deaths, Assis. Now that you're a thrush, you should improve your reputation. Why don't you hunt down a Thunderjaw and a Stormbird? Nem, want me to go nem, trophy nem, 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 You're not just nem, any thrush. nem, You're nem. mine. And you better make me look good. But what about Redmaw? I will find him. And when I do, I expect you to be there. Nem, nem, srácok, ilyen nincs, ilyen nem létezik. Nem, tehát nem. Le kellett volna adnom ezt a rohadt küldetést, mielőtt elmentem fölfedezni azt a vackot. Hát nézzétek meg, mi a feladat, hogy üljek meg egy ilyen bazi nagy dögöt. Nem, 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 nem. Nincs az a jó Isten, hogy ma még egy ilyet megöljünk. Megyünk ide szépen, csináljuk a következő főküldetést. Nem, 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 nem. Nem, nem. Nem, nem. Biztos, hogy nem. Nem tudnak annyit fizetni, hogy még egyszer szembeszálljak ezzel a szarral. Szerintem ezt a küldit még letudjuk, srácok. Aztán eltesszük munkat holnapra. Holnap úgyis ezt folytatjuk. Szóval... most Horizon partizunk úgyis. Szombaton meg cityzünk egyet. Megépítjük az olajiparágunkat. Azt is várom, imádom azt a játékot. Nagyon jó az a kis játék. Aztán jövő héten meg építgetnünk kell tovább a mi kis cuccunkat Satisfactory-ban. Arra megyünk. Wow, de jól néz ez a környék. Na, ez! Ezt hiányoltam az elmúlt másfél órából, srácok. Csend van, nyugi, szép lágy zene szól, sétálunk az erdőbe. Ez. Egy kis chill. Amit én most nem fogok elcseszni, úgyhogy chill.
Nem vettünk healt. Ott van szembe. Ez? Most nekünk integet, vagy gyakorol az esti bulira? Ó, egy árus. Csokolom. Mit adunk el? Ravager Heart. Kell az nekünk? Hát nem. Glint-Hawk Heart. Persze, hogy az sem. Az összes létező szívet kiszedtem a dögökből, csak az nem, ami nekünk kéne. Semmi gond. Az a sárma, ez biztos, hogy nem kell, ezt elpasszoljuk. Voucher Heart, mondom, mindent kiszedtem. Mindent, ami létezik. Tudunk fejleszteni valamit? Crafting. Ó, tudunk. Tear Blaster Ammo Pouch. Ja, mert ez most jelent meg ez a cucc. Blasting. A Tear Blaster mehet. Ó, 2-es szint is van cucc. Hal. Egy hal kéne. Ez meg van cuccunk. Ehhez meg patkány kéne. Ez egy hal meg egy patkány. Jó. Ja, és mit árulsz, öreg anyám? Shadow Slingből árulja a rózsát, a Legendary, de az meg nekem pont megvan. Itt van. Viszont azt megnézhetnénk, hogy a cuccok, amik nálam vannak, azok mit adnak. Várjatok csak! Modifikációim hogy állnak? Damage Core 45, 44, 43. Azok egy 45, de a tírezéssel jobb. Úgyhogy akkor ne így, hanem így. Modifikáció. Ezt a 45-öset eladjuk. Damage Core. Igen. Így. Spear Damage. Nem. Az a kicsi, az nem kell. Törőből 3 van, azt mondja 39, 26, 11. Az gagyi. Jézus, mennyi tízesen van. Azt mondja 45, 41, 39, 30. Ó, ez sokkolós. Ezek tírezős. Na, de ez nagy a fire-je. Ezt a kettőt eladjuk. Freeze-es. 44, 45. 17. Jézusom, pici. Eladjuk, eladjuk, eladjuk. Sokból. Az a kettő elég. Corruptionből. Jézusom, mennyi van. Így. Handlingből. 57-es. Ez nem kell. Range Attack Wave-ből. Ez ugyanaz, nem kell annyira sok. 11, 5, 5.
Nem kell annyi. Fagyodból. Ezt a kettőt elpasszoljuk. 14, 15, 12, 9. Jó. Kéne venni potit. Veszünk potit, nincs poti. Így. Ezt kimaxoltuk. Ó, nagyon jó, nagyon szép. Jézus Mária, most veszem észre, mi van ott a tóban. És mit akartam én a csajszitól még? Valamit eskü akartam. Ja, nem a csajtól akartam. Saját magunkra akartam megnézni a fejlesztéseimet. Hogy erre lehet-e rakni valamit. Nem, az nem fejleszthető. Igen, az a baj, hogy a... Nem, nekem a modifikáció kéne. De az nem itt van, a crafting. Modify weapon. És a fő fegyveremet nézzük csak, mert mi van benne. 57-es handling. Nem tudom, van-e jobb. A tüzesből van bőven jobb. Tüzesemből van 45-ös. Ezt már cseréljük. Mi volt nála még? Sima handlinges. Aha. De abból is van 60-as simán. Ja, az meg sokkos, aha. És mit raktam még rá? Ja, az átütőt. Mekkora van rajta? 27-es, Jézus Mária. Így. Ez meg 57-es handlinggel. Az meg vigye ezt. Így. Ezt megtoltuk egy kicsit a szekerit annak az íjnak. Ez a damage az nagyon picike volt. I'm not showing any focuses at that location. Shouldn't be anything you can't handle on your own. Carry on. Thanks. On my own, all right? Ez, aki beszél hozzánk, ez egy ismeretlen emberke, és még nem tudjuk, hogy jót akar vagy rosszat nekünk. Ezek az eclipse-ek, ezek az ilyen fertőzött vizék, ha megfigyelitek. Azok, ezek ilyen kultisták, meg van fertőzve a dög. Cic? I can hear you, I think. Úristen, a bokor. Megyek, megnézem. A bokor megölte a barátomat, megyek, megnézem. Could be something here. Úristen, valaki meghalt ott.
Fütyülabakor. Na, ezt már szeretem. Kis taktika, kis gyilkó, semmi több. Miért érzem úgy, hogy ez megint valami... Mi az Isten ez a hely? Mi a retek? The Grave Horde. In the shadow of a metal devil. Great. Hol a tábortűz, amit jelez? Ja, fölötte. Ezt bejelölhetnénk. This must be the pass Tor was talking about. The nuke territory just above. Hát ez mi? Jó, na nézzünk ide be. Mi a fene ez? Ó, van nagy repül lefele. Explore the Grave Horde. Hát, menjünk be. Might regret this. Ez mi a rosszabb? Fiodam data point. Ó, boss. Aha, és én hova az Istenbe bújjak? They're inside too. Gyere csak, cic. Melyik oldalról jössz? Ezt már szeretem. Ja, bánt ez a szarja. Ezt utálom. Nem tud kilútolni, mert bánt. Egy ideig még. Fertőzött leszel tőle. A boss kéne előbb elkapni. Okay, I was thinking. Nem sikerült. A nénikédet. Na, nem ezt beszéltük meg. That does it. Time to take Ennyit a az look around the összegyűjtött room. HP-mről. Franc szedjen meg, hanem megfordult. Mik ezek a datapontok? Looks like quite an enduring victory we put our foot in today. Contact in 30 seconds. Hey, think that's enough time for Sobek to finish Zero Dawn? If this is really it, I gotta say, it's been an honor to serve beside these tanks. Here it comes. Brace for contact! A battle. Frozen in ice and time. Úgy érzem, hogy fájdalmasan kapták. 9. Mechanizált reagálási egység. I got some. Titan is through the defenses. Still on approach. Titan. Nem Titan.
no mobility in here. It'll punch right through us. We hold the hedge at all costs, then push back out. Are you getting this, Silence? Silence? Silence barátunk nem igazán. Silence, you getting this? What is it? All these soldiers. They died here. People die all the time. Now keep going and find something interesting. Ilyen kedves. És szeretem az ilyen együttérző embereket. Szörnyű emberek mindig meghalnak. Kurva rendes. Operation Enduring Victory. What did that mean? Whatever it was, doesn't seem to have turned out very well. Igen, itt nagyon védtek valamit. Tehát úgy tűnt, hogy itt nagyon védenek valamit. Úristen, hol megyek. Na ilyen létesítművet találtuk meg a fókuszt is. Igen, igen, azt is mondja, hogy olyan, mint amit ott találtak. Aha, ez az alvó körzet terület. Log. Third Battle of California Marine. The swarm came in from the Pacific, and I don't know if it was the local Minutemen or the crazy 15th, but they'd set the garbage patch alight. Man, the sea was on fire. That stuff was... The first wave of bots came in covered in burning sludge. It bought us an hour or two of slaughtering them on the beaches before the swarm recalculated. We pulled them inland, back through the Kalmar sprawl. Dropped buildings on them, EMP'd the grid. Standard operating procedure. Épületeket döntöttek rájuk gyakorlatilag. Last time I was in California, I was 5, 6. The light was like that vintage social net filter that was everywhere in the 40s. Log. First battle of the eastern seaboard wall. Had a long run up to it. Igen, hát harcoltak folyamatosan a képek ellen. And projections were a lot worse for the east. For 3 weeks we kept getting scrambled out to some coastal burg to train Minutemen. It was always raining on account of Europe already being torched. Block after block of prefab barracks. They were still printing barracks right up until the hour the main force hit. The Minutemen? We ran combat drills with them in the streets where they'd lived, trying to pretend they might live to die somewhere else if they paid attention. Nothing worse than the ones who actually bought into it. Hopeful, pestering us with questions about Zero Dawn like we know something they don't. I swear, the more we do this, the more like the bots we are. Except they learn from every fight. And us? I'm not so sure. A Zero Dawn az a megoldás, itt mondtam nektek, hogy nem tudtak más tenni, mint hogy azt beaktiválják. És hát itt lehetett látni, hogy végigment a háború. Tehát nem igazán úgy sikerült, tehát ez tipikus Skynet megoldás. De jó a sztori, nagyon. Recalls, I've been instructed to remind you of Article 115 of base policy regarding unauthorized use of processor cycles. Specifically 115C, any holographic simulation not directly related to operational training or efficiency. Consider yourself reminded and enjoy your gaming. És valószínűleg azért kényszerültek ide a föld alá. Mert a dögök annyira nem tudtak ide lejönni. Arra kell mennünk, viszont be tudok jönni. Ha van még data. I know it's been days, honey. I'm so sorry. Deployments are getting real long and tougher every time.
The swarm's getting better at predicting us. Less of us now. And we have to put in 10 times the work for everyone gone. Like a family business on hard times, only... This isn't my family. It's not with you. I still try to see you. The life we had. In the eyes of the people out there. I remember when they were glad to see us. When they still had hope. It all seems to be slipping away. I don't even recognize the places we're defending. The only thing I know I'm still fighting for is... you. The Zero Dawn to turn this around? Or whatever the hell that is. Hát igen, mert abban bíztak, hogy az megoldja. Csak hát azzal is gebasz lett. Szóval meg is tudjuk, hogy mi. Thanks for the mails, you. Time goes fast on active duty. 4 months with the wreck and recalls. I don't know, 20 drops. In and out of the West Coast, fighting with these civilian enlistees, scrappy guys and gals. Their training is basically, here's a DEW, when you see a bot, hit it. But somehow it's all coming together. Between us and the 6th MRB, we took down a horse at Lithium Beach. Pulled out before its buddies arrived, but to see a big one go down, I hope it made the news, honey. Showed everyone we're gonna have a shot at turning this around. We just need to give Project Zero Dawn the time it needs, that everything will be the way it used to be. Igen. Hát ez nem jött be, barátom. The furnishings were metal. How'd they ever get comfortable? It was the metal world. Guess they were used to it. Rohadt durván néznek ki ezek a helyek. Nagyon állat. Találtam még valamit. Ja, ez egy feljegyzés. Just one bed. Maybe their war chief's room. Aha, parancsnoki szoba. Jó, hogy nem mentünk mélyre. Kezdtem aggódni. Mi a rosszabb? Mi a fene ez a hely? Red light. Guess that means no power. Ez kicsit magas. Basz! Holographic interface. Okay. Must be some kind of code. Maybe I should try scanning objects in this area. Bejöttünk végül is. Hey, y'all wanted to know how I remember the geotherm system reboot? Goes like this. The bird flies north in summer, east in spring, west in fall, and south in winter. Didn't expect to hear nature poetry from the lips of Mike the GT Tech now, did you? As usual, I defy expectations. Oh, that's informative. Hey, Hogy volt? Ez egy feladvány. The geotherm system reboot goes like this. The bird flies north in summer, east in spring, west in fall, and south in winter.
Észak, kelet, nyugat, dél. Észak, kelet, nyugat, dél. Ebben a sorrendben mondta. Az! Basszus, ha jó vagyok. Csak gondolom itt is hasonló lesz, nem? Vagy itt ez működik? Nem. És ennek ugyanaz a megoldása? Észak, kelet, nyugat, dél. Nem. Ez külön kell egy halo? Ja, várja, be kell kapcsolni. Most nem kapcsoltam be végül, vagy? Ide. Hey, y'all wanted to know how I remember the geotherm system reboot? Goes like this. Bird flies north in summer, east in spring, west in fall, and south in winter. Didn't expect to hear nature poetry from the lips of Mike the GT Tech now, did you? As usual, I defy expectations. Na jó, de ez működik is. És akkor a másik oldalon... Ott mi a rettenet? Oda mi adja az ukászt? These wires must run to the power source. Ja, várjál! Ezt le kéne követni valahogy. Lehet, hogy ma vissza tudok menni? Vagy... Hogy itt is vannak. Lehet működik már az ajtó? Nem. Jó, biztos, hogy nem viccből lehet ide átugrani. De ugyanazt kell beállítani vajon? Nem. De akkor ide mi a jelszó vajon? Mármint, hogy a belépő cucc. Le lenne írva. Ezek vantage pontok. Data. Nem, ezt olvastuk. Ez a csajnak a leírása. Ez a talneké. Panelon van rajta. Bazd meg. Kösz. Lent balra jobbra. Hát erre mindenre gondoltam, csak erre nem. Oké. Hát ez így... Ez így megoldva. Fájni fog! Nagyon fog fájni.
Szerintem leestem. Nem biztos, de... Jó, legalább tudjuk, hogy akkor oda mit kell összerakni. Ja, de most nincs áram rajta. Aha! Ja, akkor ezért nem vettem észre, mert ugye először, ha ezt visszarakjuk, akkor bekapcsolódik a panelokon a cucc. Aha! Bazd meg. Ja, de jó helyen vagyok. De várjál, hogy volt fönt? Fönt jobbra. Balra. Lent. Igen. Aha, és ott nem kapcsolta be, figyelitek? Tehát ott nincs kiírva. Ó, le kell olvasni, és akkor megmutatja. Ó, de okos vagyok. Az alatta lévőt is így kell megcsinálni, vissza kell menni mégiscsak. Esküszöm, nem vettem észre. Beszkenneltem, de nem vettem észre. Fönt, lent, balra, jobbra. És halál nélkül le kéne jutni, mi? Ott a lépcső, vagy a létrán kéne csak menni, de le fogok esni, mint a szar. Inkább megsérülök egy kicsit. Nem megyek erre. Na nézzük csak. De nem, ezt nem mutatja. Ja, rá kell nézni. Mi ez? Fönt, fönt, lent, lent. Fasza. Csináltunk cekaszt. Nem tetszik nekem ez a dolog, srácok. Aha. Itt. Oh. Okay. It's them, all right. They're not looking for answers, just weapons. Okay, guys. Pillanat, csak vízged a szemem. Nem látok. Kifogtam a jó küldetést, srácok, azt kell mondjam. A legjobb küldetést fogtam ki. Elrontottam. Rossz gombot nyomtam meg. Them, all right. They're not looking for answers, just weapons.
Nem hiányoltok valamit a csaj kezéből véletlenül? Mert én igen. Come on, then. Ez az. Ó, megvan a fegyverünk. Jó. Ezt hiányoltam. Jó, itt van egy healing tool, ezt ne felejtsük el. Jó, és most föl kéne jutnom. Ó, van létre. Nagyon jó.